tudod jönni. Gyere már! Öljön a szalon. Húzd neki a púvert! Hát így nem fog. Hát itt biztos nem jössz föl. Nem is sok semmit se hátrafelé. Az kevés. Nem jó, kevés a gáz, bazd meg. Akasz ki a gázt! Pólvert nyisd ki! Nyisd ki a pólvert! Meg hagyd lampa még! De végig van föl. Jaj, Sziri vagy. Nem, de bocsánat, azt be is szartál. Jó, az tényleg, ha így visszamész mindig a... Lányé meg azért nem jött volna föl, mert azt meg a diffi megfogja. Jó. Le volt hegesztve. Hogy. Hoppám. 2! 3! Itt kapcsolja neki negyedik!